Dolgok, amik sose fognak hiányozni az iskolából. A táblaszivacsok, szóval, hogy figyelj, elképesztő undorítóak, de hogyha felszívják magukat vízzel, így érezni benne az élőlényeket. És amikor meg száraz, akkor pedig veszélyes volt az emberiségre, mert az, ha valakihez hozzávágtad, vagy agyrázkódás kapott, vagy pedig lesorvadt az egész arca a szennyeződésektől. És az egészben a legviccesebb, hogy ezeket a szivacsokat nekünk napi szinten kellett használnunk, és valamiért senki nem szólt, hogy figyú, azt a szivacs használják ebbe az iskolába 1742 óta. Szóval tanárunk van, aki fiatalabb, mint az a szivacs. Mi lenne, hogyha lecserélnénk? Hát múltkor beléptem a terembe, köszöntem mindenkinek, és a szivacs köszönt vissza először. Miért? Egyszerűen a tesi órákat nem tudom elmondani, mennyire gyűlöltem. Gyomorgörcsel mentem be az öltözőbe, hogy ma milyen kihívások várnak rám, ma ki elől kell elbújnom, kinek a labdáját kell kikerülnöm, mi lesz ma, amivel terrorizálják az életemet. Csinálj 98 fekvőtámaszt, miközben tapsolsz és megszúsz egy gyereket? Oké, nyomjad! Vagy esetleg szekrényugrás, amikor a szekrények összerakva magasabbak, mint a kékes tető? Utáltam olyan ideges vagyok, mindjárt eldobok mindent. Utáltam egy tanárt, amiért 78 évvel idősebb volt nálunk, és ezért legkezelően beszélt velünk. Szóval értem én, hogy te évek óta itt kísérted ezt az iskolát, de attól még mindketten emberek vagyunk, jó? Nem a lábtörlőd vagyok. És ezekben mindig az a vicces, hogy azok a tanárok, akik bunkók, csak akkor nincsenek már az iskolában, miután én elballagtam. Szóval, hogy menjetek a pokolba. Én szerettem a WC-ket, szóval mosdókért én oda voltam, mert én oda be tudtam kucorogni, zenét hallgatok, kicsit pityergek, sírok, aztán pedig kimegyek. De utáltam, amikor egyik zár sem működik a WC-ben. És emlékszem, a Misulinkban az első 3 WC-ben sosem működött a zár, mert már úgy kikapott, ezért mindig a 4. voltam. És folyton rángatták, hogy van-e benn valaki? Van, azért nem nyílik, jó? Most nem fog nektek olyan dolgokat mondani, jaj, hát utáltam a matekot, figyelj, sajnos számolni tudni kell, az kötelező, még akkor is, ha rengeteg hülyeség van benne, mint a Pitagirosz tétel, de hogy a kémiát és fizikát miért kell kötelezővé tenni, ezt tényleg valaki nekem magyarázza el, mert bolondok háza. És akkor mindenki ki van akadva, hogy Zsombor, már megint kaptál egy 56. 2-est meg 1-est kémiából. Igen, mert nem érdekel. Nem leszek kémikus, nézd rám, azt akarod, hogy én legyek az orvos? Ez az arc akarod, hogy megjelenjen a műtőbe, amikor az utolsó lélegzeteket teszed a kórházban? Nem! Könyörgöm, a társadalmunk érdekében örüljünk annak, hogy Zsombor rossz tanuló fizikából és kémiából. Meg képzeld el, ha ez az idióta elhatároz, hogy orvos lesz. Na akkor majd aggódhatunk, nem az 1-esek miatt. Ne haragudjatok, csak valahogy, hogy visszaképzel mamat az iskolába. Ja igen, tényleg, hogy gyűlölt, amikor 7:30-ra kellett bemenni. Én ebben a videóban nem nyugszom le. Bementem 7:30-ra, ugyebár a nap még nem süt. Miért is sütne? Hát tél van. És kimegyek az iskolából ilyen 15:20-15:30 körül, és akkor meg már azért nem süt a nap, mert megy le. Tehát, hogy nem láttam fényt. Olyan volt az érzés, mintha valami börtönrab lennék. Szóval nem éri nap a bőrömet. Hogy szerezzek C-vitamint? Van viszont egy jó hírem azoknak a lúzereknek, akik olyan